De Ibolya, ez az anyósod. Ki? A Zsuzsi, az anyósod. Ismered a fiadat? Janika! Gyere ide anyához. Gyere, itt van anyád. Jön ki. Ki? A fiad. Kié? Akkor ki? Ez is a fiad Ibolya. Melyik? Helyed? Itt a fiad. Ott a fiad, Ibolya. Melyik? Van benne egy fáj. Tartsi tudom, hogy mi van benne. Janika! Kóla. Hát Janika! Az nem az enyém hely. Ki az a jó? Miért? A jobb mit kérted? Ez van az eszembe. Ez a gyereket. Az a gyerek. Ez meg az unokád. Gyerekem ez.